Sziasztok gyerekek! Egy református gyülekezet vasárnapi prédikációját hallgattam, és a Pál apostol korintusiakhoz írt levelét elemezgette a lelkésznő, és hát nagyon szépen kiemelte és kielemezte a pártosodás, a széthúzásnak a veszélyét, hogy ha a Krisztus hívők nem Jézusra, az alapítóra figyelnek, hanem személyekre, egymásra, és hát különböző kevésbé lényeges dolgokra, akkor történik a széthúzás, és belegondoltam, hogy bizony a sorsfintora az, hogy a református egyház is széthúzásból született, meg hát összesen világszerte most már 400-nál több keresztény egyház is mind a széthúzásból született. Ez bizony elég elkeserítő és elég szomorú ránk nézve, hogy ugye Pál apostol a katolikus egyházban, ugye egyház a legfőbb egyház tanító, pedig hát Jézus a legfőbb egyház tanító, de hát Jézus után gondolom úgy gondolja a katolikus egyház is, és mégis forgácsokra, darabkákra szakadt szét a Krisztus hívők hatalmas nagy közössége, de hát ne ezen keseregjünk, hanem ugye a széthúzásnak a további folyamata kapcsán elmondott egy történetet a lelkésznő, és ez így szólt, hogy egyszer egy elmegyógyintézetben megkérdezték a portást, hogy hát nem fél attól, hogy ezek az elmebetegek összefognak és egyesült erővel legyőzik őt, és itt félretolják, és kiszabadulnak az intézetből, és a portás nevetett és legyintett, és azt mondja, az elmebetegek soha nem egyesülnek, és soha nem fognak össze. Hát gyerekek, ugye, annyit már sikerült összehozni, hogy van egy ilyen ökumenikus mozgalom, hogy közeledjenek nagyjából valamit a Krisztus hívők, de hát ezután a prédikáció után nem kéne egy kicsit tükörbe nézni, hogy mindnyájan elmebetegek vagyunk, és nem kéne meggyógyulni és összefogni minden Krisztus hívőnek egyben. Sziasztok, gyerekek!